Az autósport már a kezdetek óta a határok feszegetéséről és a minél gyorsabb köridők eléréséről szól. Azonban számos alkalommal előfordult már, hogy a mérnökök nem a legkönnyebb utat választották ennek eléréséhez, és olyan ötleteket is eljuttattak a versenypályára, amelyek minden szempontból eltértek a megszokottaktól. A következő videósorozatban 11 áborult példán keresztül igyekszem nektek bemutatni a történelem legfurcsább versenyautóit. Az összeállításban egyetlen fontos kritériumnak kellett megfelelnie a bemutatott autóknak, valamilyen rangos, nemzetközileg is ismert eseményen kellett, hogy rajthoz álljanak. Bár rengeteg lokális márkakupa vagy amatőr bajnokság létezik, amelyek kétségkívül igen érdekesek, ilyen például a SsangYong Musso kupa Új-Zélandon, vagy az elektromos smartoknak kiírt bajnokság Olaszországban, azonban úgy gondolom sokkal izgalmasabb megnézni azt, hogy milyen őrült ötletekkel álltak elő a mérnökök az autósport legmagasabb kategóriáiban. A témát szokás szerint 2 részre bontottam, az első epizódban 6 autót fogok nektek bemutatni. Tartsatok velem! A válogatás első autójához egészen 1950-ig kell visszarepülnünk az időben. A Cadillac volt az első amerikai gyártó, amely a háború utáni években nevezett egy európai versenyre, a tehetős üzletember és versenyző Briggs Cunningham jóvoltából indultak el a Le Mans-i 24 óráson. Cunningham 2 autót indított a futamon, az egyik egy hagyományos szedán karosszériájú Cadillac 61 volt, ami csak kismértékben különbözött az utcai verziótól, a másik egységük viszont a Le Mans névre keresztelt, teljes mértékben átalakított modell volt. Alapját ugyan szintén az utcai változat képezte, hiszen azonos erőforrást, felfüggesztést és sebességváltót használt, a karosszériáját azonban teljes mértékben átalakították annak érdekében, hogy a rendkívül hosszú egyenesekben minél nagyobb tempót tudjanak elérni. A karosszéria átalakításával a Grumman Aircraft nevű vállalatot bízták meg, akik több vadászgépet is terveztek a II. Világháború során, az alapos módosításoknak pedig meg is lett az eredménye. Az extrém külsejű áramvonalas versenyautó 20 km/órával ígérkezett gyorsabbnak hagyományos társánál, emellett a súlyából is sikerült nagyjából 150 kilót lefaragni. Cunningham maga ült a volán mögé a versenyen, azonban végül egy kicsúszás után csak az összetettbeli 11. helyen értek célba, egy pozícióval elmaradva az autó hagyományos társától. A 2 Series 61-nek ugyanez volt az egyetlen megmérettetése, Cunningham azonban a későbbiekben több versenyautót is épített különböző Chryslerek alapjain, ezekkel újra visszatért a francia aszfaltcsíkra. A Chaparralről már volt korábban szó a csatornán, hiszen ők voltak, akik az elsők között kezdtek el szárnyakat használni versenyautóikon. A gyártónak azonban nem ez volt az egyetlen extrém konstrukciója. A Chaparralt 2 igazi benzinvérű, Jim Hall és Hep Sharp alapította a 60-as évek elején, akik bár szakmájukat tekintve mérnökök voltak, mindketten aktívan részt vettek az autósportban is pilótaként. Első autójukat még a Trautmann & Bunch segítségével építették, mely ugyan ígéretes volt, viszont az autón rengeteg módosítást kellett végrehajtani, hogy a lehető leghatékonyabb legyen. Hall viszont ezt követően több versenyen is győzedelmeskedni tudott vele. A sikereket követően az alapítók úgy döntettek, következő autójukat már teljes egészében ők maguk készítik el. Az évek során a 2 mérnök számos rendkívül előremutató versenyautót hozott létre, elsők között használtak például félautomata sebességváltót és aktív aerodinamikai elemeket. Autóik közül azonban a Chaparral 2 különösen kiemelkedő volt. Az 1970-ben elkészített versenyautó már külsejét tekintve is teljesen szembe ment a megszokottakkal, a karosszéria alatt azonban még több érdekesség lapult. Az autót több olyan megoldással is ellátták, ami más sorozatokban, például a Forma 1-ben is csak évekkel később tűnt fel, hátuljára például 2 hatalmas ventilátort építettek. Az elképzelés nagyon hasonlított a Brabham által is használt koncepcióra, mivel azonban a Chaparralnek ehhez nem kellett kijátszania a szabályokat, így amellett, hogy kapásba 2 egységet szereltek autójukra, egy 2 ütemű erőforrást is beépítettek hozzá, amely a ventilátorokat hajtotta. Nem ez volt azonban a 2 egyetlen ütőkártyája, hiszen a padlólemez és az autó szoknyája is nagymértékben segítette a leszorító erő termelését, hasonlóan az F1-ben is látott ground effect autókhoz. Ennek köszönhetően extrém tapadással rendelkeztek szinte minden pályán. Az autóval a Can-Am sorozatban indultak, ahol főleg amerikai és kanadai versenypályákon mérték össze tudásukat a nyugati félteke legkiválóbb konstruktőrei. A Chaparral autója kétségkívül komoly előnnyel rendelkezett a versenytársakhoz képest, azonban adódott egy probléma is az autóval, ami minden erősségét beárnyékolta, ugyanis szörnyen megbízhatatlan volt. A ventilátorok gyakran túlmelegedtek és leálltak, az autó szoknyája pedig folyamatosan megsérült vagy beszorult a padlólemez alá, az extrém leszorító erőt pedig sem a futómű, sem pedig a gumik nem bírták.
Ezen felül a versenytársak sem voltak kibékülve az autóval, a McLaren óvására a következő szezontól betiltásra kerültek a hasonló konstrukciók, így a kettőjének igazából ideje sem jutott rá, hogy kiforrottá váljon. A Rolls-Royce márkanév hallatán valószínűleg nem az autósport és pláne nem a rali versenyzés fog eszünkbe jutni, hiszen a patinás brit gyártó neve szinte egyet jelent a visszafogott angol eleganciával és a fényűző luxussal. Az 1981-es Párizs-Dakar rallin azonban mindenki legnagyobb megdöbbenésére egy Rolls-Royce Cornishból átalakított versenyautóval is rajthoz álltak. A Cornish a márka elegáns kupéja volt, amely 1971-ben jelent meg a klasszikus négyajtós limuzin a Silver Shadow alapjain. A kezdetben kétajtós fedett karosszériából később egy még drágább kabrió változatot is készítettek. A Cornish a márka belépő kupéja volt, hiszen a palettán az akkori csúcsot képviselő Camargue alatt helyezkedett el, azonban így is rendkívül borsos, mai árfolyamon számolva több mint 70 millió forintos árával csak a leggazdagabbak játékszere volt. A Dakaron való induláshoz azonban magának a gyártónak nem sok köze volt. Az ötlet egy francia playboy Thierry de Montcorset fejéből pattant ki, célja pedig nem volt más, mint a polgárpukkasztás. A kupét jelentősen átalakították, hogy kibírja a sivatagi gyűrődést. A gyári hajtásláncot egy Toyota Land Cruiser összkerekes megoldására cserélték, a 6,7 literes gyári erőforrást pedig egy egyszerűbb, ám jóval erősebb 8 hengeres Chevy motor váltotta fel. Az autó vázát bukókerettel is ellátták a biztonság érdekében, így végső soron gyakorlatilag csak a karosszéria burkolata volt az, ami emlékeztetett a kiindulási alapra. A költséges projekthez elengedhetetlen volt, hogy támogatókat is szerezzenek maguk mellé, ehhez pedig egy tökéletes partnert találtak, a Christian Diort. A legendás francia illatszer és designer márka éppen ebben az időben dobta piacra új parfüm kollekcióját Jules néven, az autó oldalán megjelenő feliratok miatt a Cornishra hamar rá is ragadt ez a becenév. A partnerség jegyében több mint 700 000 frankkal támogatták a projektet, amely nagyjából a nevezési és fejlesztési költségek felét fedezte. A mérnöki gárdának mindössze 3 hónapja volt elkészülni az autóval, azonban a maratoni túra rajtjára minden összeállt. A verseny során mind az erőforrás, mind a hajtáslánc rendkívül megbízhatónak ígérkezett, féltávhoz érve az összetett 13. helyen állt a csapat, ami egy privát alakulat számára rendkívüli teljesítmény volt. Timbuktu városától nem messze azonban a pilóta egy fának csapódott, az autó javítása pedig olyan sok időt vett igénybe, hogy a Rolls-Royce egységét kizárták a versenyből. A csapat azonban nem adta fel, és a probléma kijavítása után versenyen kívül befejezték a megmérettetést. A sivatagjáró luxusautó híre bejárta az egész világot, a csapatról pedig a versenytársak is elismerően nyilatkoztak, hiszen bár egy szedett-vetett hobbi projektnek tűntek, az autó kiválóan fel lett készítve a mostoha körülményekre. A Rolls-Royce a Dakar után fél évvel egy levelet küldött Montcorsénak, amelyben az állt, hogy a későbbiekben lehetőleg ne használja az autójukat ilyen eszement projektekhez. A Dakar történetében nem a Rolls-Royce volt az egyetlen érdekes induló, a Porsche ugyanis 1986-ban egy igazi szupersportautóval, a 959-essel vágott neki a sivatagi maratonnak. Bár sportos megjelenése más sugallhat, a rali versenyzés nem áll távol az eredeti filozófiától, hiszen a Porsche a B-csoportos rallyra fejlesztette az autót. A B-csoport a WRC akkori csúcsát képviselte, a gyártók erre a kategóriára fejlesztették a legextrémebb kis szériás autóikat. Ennek a sorozatnak köszönhetjük például a Ford RS200-at, az Audi S1 Quattro-t vagy a Renault 5 Turbót. Ha egy gyártó szerette volna megmutatni, mire képes az aszfalton kívül, akkor itt volt a helye. A mérnökök rendkívül komolyan vették a projektet, és bár a Porsche-re jellemző farmotoros kialakítást megtartották, a 2,8 literes boxer motort 2 turbófeltöltővel látták el, ezzel összesen 450 lóerős teljesítményt elérve. A maximális tapadás érdekében összkerékhajtást is kapott a 959-es. 1986-ra készültek el az autóval, a végeredmény pedig minden várakozást felülmúlt. A Porsche az első valódi szuperautót hozta létre, amely gyorsulásával és végsebességével még a Lamborghini Countást és a Ferrari 288 GTO-t is maga mögé utasította, amelyek a kor leggyorsabb autóinak számítottak. A probléma csak az volt, hogy erre az évre biztonsági okokból az egész B-csoportot beszüntették. Ennek hátterében a rengeteg súlyos baleset állt, hiszen az autók már túl gyorsak és elősek voltak a szűk rali szakaszokhoz, Henry Toivonen szezon közbeni halálos kimenetelő ütközése pedig végleg megpecsételte a sorozat sorsát. A Porsche-nak így új kihívás után kellett néznie, hiszen az egész ötlet a rali köré épült. Így merült fel a Dakar gondolata, amelyben a német gyártónak már volt is korábbi tapasztalata. Az 1986-os megmérettetésre 3 megerősített és emelt hasmagasságú 959-essel vágtak neki, a pilóták között pedig az F1-es legenda Jackie X is feltűnt.
A Rotmans festésű autók kérdés nélkül húzták be a győzelmet, ráadásul 2 sikert arattak a viadalon, harmadik számú egységüket pedig a 6. helyen rangsorolták, ők a kísérőkocsi szerepét töltötték be. A Porsche jött, látott, győzött, 87-ben pedig már nem is tért vissza a sivatagba, sikerüket követően a hosszú távú versenyzés felé vették az irányt, ahol szintén komoly eredményeket értek el a típussal. A Volvo számára nem volt ismeretlen a versenyzés világa, azonban a 80-as évek közepére teljesen eltűntek az autósportból. Utolsó eredményes konstrukciójuk a Volvo 240 Turbo volt, amellyel az Európai Túrautó bajnokságban sikerült bajnoki címet szerezniük. A későbbi időszakban a gyártó sokkal inkább a biztonságra helyezte a hangsúlyt az arculatában, a 90-es években azonban úgy döntöttek, itt az ideje visszatérni a versenypályára. A jó öreg 850-es kocka Volvoról valószínűleg a legtöbb embernek a biztonság és a pakolhatóság jut először eszébe, a svéd gyártó azonban mindenki legnagyobb meglepetésére ezzel a modellel nevezett a 94-es brit túrautó versenyre. A legenda szerint a Volvo eredetileg hagyományos limuzin karosszériával szeretett volna indulni a bajnokságban, azonban amikor a TVR Racing elkezdte fejleszteni a versenyautót, még csak a kombi volt gyártásban. Bár ez a forma valamivel áramvonalasabb volt a hagyományos társánál, az extra tömeget nem tudták ellensúlyozni. A Volvo azonban kitartott az ötlet mellett, hiszen a hagyományos 4 ajtós kocsikat felvonultató mezőnyből a családi kombi formája teljesen kiemelkedett, ez pedig remek marketing húzás volt a svéd gyártótól. A karosszérián kívül azonban egy másik különleges tulajdonsága is volt a 850-es versenyautónak, ez pedig nem volt más, mint a motorja. A BTCC ekkori szabályai 2000 köbcentiben maximalizálták a hagyományos szívóbenzines motorok méretét, a gyártók többsége 4 hengeres erőforrásokkal indult a versenyen, melyek nagyjából 280-285 lóerő leadására voltak képesek. A svéd gyártó viszont ragaszkodott hozzá, hogy megtartsa a 850-es eredeti 5 hengeres blokkját, és ebből próbálták kihozni a maximumot. Eleinte ugyan komoly nehézségekbe ütköztek, hiszen azonos hengerű tartalom mellett a több henger miatt kevésbé volt hatékony az erőforrásuk, és nagyjából 30 lóerős hátrányba voltak a többi csapattal szemben. A mérnökök azonban megtalálták a kiskapukat a szabálykönyvben, a motor megdöntésével és a nagyobb méretű vezérmű tengely beépítésével pedig sikerült elérniük a 300 lóerős teljesítményt is autójukkal. A kombi Volvo teljesen egyedülálló látvány volt a versenypályán, azonban a komoly sikerek elmaradtak. Richard Rydell és Jan Lammers 1-5. helyet tudtak csak felmutatni legjobb eredményükként a szezon során. Ennek legfőbb oka az autó jelentős túlsúlya volt, az egyenesekben ugyanis hiába voltak ők a leggyorsabbak, a szűk kanyarokkal tarkított pályákon rendre alul maradtak a versenytársakkal szemben. Egy évvel később a Volvo úgy döntött, mégiscsak visszatér a hagyományos lépcsős hátú kialakításhoz a versenypályán, amely már egy jóval ütőképesebb konstrukció volt, néhány évvel később pedig az S40-nel felértek a csúcsra és a bajnoki címet is megszerezték. A BTCC-ben azonban nem ez volt az utolsó kombi, 2014-ben ugyanis egy Honda Civic Tourer tűnt fel a rajtrácson, amivel több győzelmet is szereztek, 3 évvel később pedig a Subaru Levorge bajnoki címet is elhódította. Az első részbe egyelőre ennyi fért bele, azonban hamarosan érkezem a második epizóddal, amelyben 5 további különleges autó kerül bemutatásra. Ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni, hiszen rengeteg izgalmas témával készülök még a jövőben. Illetve ezúton szeretnék nektek köszönetet mondani minden megtekintésért, lájkért és hozzászólásért, hiszen mindezeknek hála már több mint 1000 ember követi a csatornát. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!